Tisztelettel köszöntöm Önöket a mai sajtótájékoztatónkon, aminek apropóját az adja, hogy Szabó Rebeka és Gőgő Zoltán képviselőtársammal együtt feljelentést tettünk a Bükki Nemzeti Park igazgatósága által kiírt földhasznosítási pályázatokkal kapcsolatban. Az ügyészség egy vizsgálatot folytatott le, ahol gyanú merült fel arra nézve, hogy hivatalos személyek a pályázati rendszer kialakítását, a pályázatok értékelését önkényesen befolyásolták. Hát most ennek a leírását, az ügymenet, illetve a tényállását szeretném először önökkel ismertetni. Előre bocsájtanám, hogy hát készüljenek föl lelkiekben, mert hogy elsőre úgy tűnhet, hogy egy banánköztársaságból származó külföldi hírtudósításról van szó, de nem. Ez sajnos a mai Magyarország. Először is 2011. szeptember 3-án került kiírásra a földhasznosítási bérleti pályázat, aminek a beadási határideje október 3-12 óra volt. Tanúvallomások alapján több későbbiekben nyertes személy, valamint Tálai András államtitkár és Mennyi Roland, a Borsodabaui Zemplén megyei közgyűlés elnöke, a pályázat feltétel rendszerével összefüggésben intenzív lobby tevékenységbe kezdett, az akkori igazgatónál többször járva rosszallásukat fejezték ki a pályázati rendszert illetően, majd ezt követően október 3-án, tehát amikor lejárt a pályázatok beadási határideje, Fazekas Sándor fölmenti a megbízatásából a Bükki Nemzeti Park igazgatóját, indoklás nélkül, bizalomvesztés címen, majd ezzel egy időben, szintén október 3-án, 12 óra 40 perckor, tehát miután már a beadási határidő lejárt, Szabó Csaba, miniszteri biztos, utasítja a Bükki Nemzeti Park igazgatóságát, hogy vonják vissza a pályázatot. A Bükki Nemzeti Park igazgatósága ezt követően egy új pályázati rendszer kidolgozásába kezd, a Nemzeti Földalap utasítására, a Nemzeti Földalap közreműködésével, és a Nemzeti Földalap pályázati rendszerének a mintájára dolgozzák ki az új pályázati rendszert. Ezzel összefüggésben, idézem az ügyészséget, megállapítható, hogy a teljes pontszám közel 50%-a szubjektív, amit egyébként a Nemzeti Földalap ellenőrző bizottsága is kifogásolt egy október 25-én kelt jegyzőkönyve alapján, azonban ezt a rendszert veszik mégis át. 2011. december elején az egyik pályázó a tanúvállomásában előadja, hogy a Bükki Nemzeti Park irodájának az épületében találkozott egy másik, későbbi nyertes pályázóval, aki arról beszélt neki, hogy beszélt Szabó Csaba miniszteri biztossal, így tisztában van a pályázat feltételeivel, valamint a későbbi nyertesekkel. Majd ezt követően a Mezőnagymihályi Község közgyűlésének jegyzőkönyve szerint ugyanezen gazdálkodó a közgyűlésen arról beszélt, hogy két telefont engedett el, az egyiket az államtitkár, a másikat pedig Szabó Csaba miniszteri biztos felé. Ezt követően 2012. január 17-én a Bükki Nemzeti Park igazgatósága a Nemzeti Földalap felhívására a Nemzeti Földalap haszonbérleti szerződések során rendszeresen közreműködő ügyvédi irodával egy előzetes, szabálytalan megegyezést köt. Ugye az első pályázati rendszerben nem vontak be külső ügyvédi irodát, de a Nemzeti Föld Alap felhívására ide a második pályázati rendszerbe behívnak egy ügyvédi irodát, ahol megegyeznek az ügyvédi irodával, és megállapodnak abba is, hogy mennyit fognak fizetni az ő szolgáltatásaikért. Ezt követően két nappal később rájönnek, hogy a gazdálkodási szabályzatuk nem teszik lehetővé azt, hogy külön megegyezzenek egy ügyvédi irodával, ezért meghívásos pályázatot írnak ki, ahol három másik ügyvédi irodát hívnak meg, amelynél kiderül, hogy a három másik ügyvédi iroda
ugyan azon a budapesti címen tevékenykedik, amire alapozva az ügyesség megállapítja, hogy érdemben, idézem, egy színlelt pályázati eljárás lefolytatására került sor, melynek végén az előzetes megállapodásnak megfelelő irodával egyeztek meg. Ezek előzmények után január 30-án bontják a második pályázatot, majd február 2-án az eljáró ügyvéd bemegy a Bükki Nemzeti Park irodájába, és elviszi a pályázatoknak egy másolati példányát. Ezt követően a pályázati szabályzattal ellentétes módon az értékelő bizottság kijelölésére nem kerül sor, az értékelés nem kezdődik meg, és ezek után március 22-én az eljáró ügyvéd a Bükki Nemzeti Park központjában bemegy, és kinyomtatja az általa kitöltött és értékelt pályázati lapokat és a jegyzőkönyveket, és odaadja az igazgatónak és a háromtagú bíráló bizottságnak. Megint idézném az ügyészséget. Az érdemi eljárás tényét és eredményét valótlanul tartalmazó jegyzőkönyveket az eljáró ügyvéd, mint jegyzőkönyvezető írta alá, a bírálóbizottság tagjaként feltüntetett személyek a pályázatok értékelésében nem vettek részt, ezért az értékelési jegyzőkönyvet nem írták alá. Ezt követően még március 22-én az értékelőbizottság tagjai megteszik az észrevételeiket, és a valótlan tartalmú értékelési jegyzőkönyvek aláírását továbbra is megtagadják, és erről Grédis Szilárd, ugye az igazgatóság akkori vezetője, értesíti Szabó Csaba miniszteri biztost. Majd néhány nappal később, március 28-án Grédis Szilárd csodák csodájára a pályázatok eredményéről hirdetményt tesz közzé, és kihirdeti az ügyvéd által elbírált és rangsorolt pályázatok alapján a pályázati nyerteseket. Az ügyészség szerint megállapítható volt, hogy a tanúvallomások alapján lobbizó személyek, tehát akik az első pályázat visszavonásáért lobbiztak, a második körben sikeresen pályáztak, és így ők lettek a második kör nyertesei. Külön kitér arra az ügyészség, hogy Kanyok Attila esetében megállapítható volt az, hogy a pályázati rendszer hiányosságaival visszaéltek, de ez önmagában az a körülmény, hogy Kanyok Attila kapcsolatban állt a Fidesz vezetőivel, illetve Mennyi Rolanddal, bűncselekmény elkövetésének kétséget kizáró megállapítását nem teszi lehetővé, mondja az ügyészség. A valótlan tartalmú értékelési jegyzőkönyvekben, ezt szintén idézném, illetve a valótlan tartalmú bírálati lapokban feltüntetett adatokkal szemben a pályázatok értékelését ténylegesen az arra egyébként jogosulatlan személy végezte, a haszonbérleti szerződések megkötésére, a pályázati eljárás megsértésével, valótlan tartalmú okiratok felhasználásával került sor. Ugye kérdés az, hogy mit kezd ezekkel a tényekkel az ügyészség? Hát megállapítja, hogy a Bükki Nemzeti Park igazgatója és az ügyvéd jogilag nem számítanak hivatalos személynek, és miután ők nem számítanak hivatalos személynek, ezért hivatalos személy által elkövetett visszaélést sem követhettek el. Így hivatalos személy hiányában a visszaélés büntettének megállapítására tényállás nem volt alkalmas. Ellenben a magánokirat hamisítást megállapítja, és a magánokirat hamisítás miatt az egri járási ügyészséghez küldi tovább az ügyet, mert hogy Egerben történt maga a magánokirat hamisítás. Ugye magában a feljelentésben azt állítottuk, hogy az első pályázat visszavonása egyes érdekcsoportok befolyásolásának eredményeképpen született meg, és hogy a második pályázatnál pedig jelentős politikai kapcsolatokkal rendelkező személyek jogtalanul előnyös pontozásban részesültek. Ezzel kapcsolatban az ügyészség azt mondja, hogy megállapítható volt, hogy az egyes pályázók ugyanazon gazdasági tervre eltérő pályázatonként eltérő pontokat kaptak, illetve szó szerint azonos gazdasági tervre eltérő pontszámokat kaptak.
A pályázati rendszer visszaélésre lehetőséget nyújtó feltételrendszere önmagában azonban nem bűncselekmény, azonban megállapítható volt, hogy tényleges visszaélésre is sor került, egyes pályázatok értékelése önkényesen történt. Megállapítható volt továbbá, hogy a Nemzeti Földalap által ajánlott ügyvédirodának a pályázatok elbírálásába történő bevonása visszaélésszerű módon került sor. És hát ami pedig Szabó Csabát illeti, azt állapította meg az ügyészség, hogy Szabó Csaba döntésének indokaival, a hátterével összefüggésben nincs információ, önmagában az a tény, hogy a Bükki Nemzeti Park igazgatóságát a pályázat visszavonására utasította, illetve a tanúvallomásokban megemlített kapcsolatok és információk nem tekinthetők a hivatali helyzettel történő visszaélésnek. Hát itt tartunk most, ami a tényállást illeti, és akkor megkérném Szabó Rebekát, hogy a többit ő mondja. Igen. Köszönöm szépen. Hát azt gondolom, hogy amit Harangozó Gábor az előbb összefoglalt, az egy egészen elképesztő történet. Én szeretnék kiemelni ebből néhány fontos elemet, illetve levonni néhány tanulságot. Ugye azt már a borsodi mezőség második körös, tehát ugye ami valóban lezajlott pályázatainak az eredménye után láthatunk, és ami nyilvános fönn van a Nemzeti Földalap kezelő honlapján is, illetve Ángyán József tanulmányában is összefoglalta, hogy az új pályázaton a legnagyobb területet nyerte Kanyok Attila, aki ugye fideszes tiszaújvárosi önkormányzati képviselő. Ő 496 hektárnyi földet nyert el összesen. Utána jön a Getter Farm Kft., itt Demeter Péter a tulajdonos, ő is majdnem 466 hektárt nyert. Róla egyébként azt lehet találni a sajtóban, hogy az ő felesége Tálai András államtitkár feleségének az unokatestvére. Ez egy információ. Ezen kívül a harmadik legnagyobb területet nyerte a Puszta Agro Kft. És Hagyacki József, egyébként ennek a Kft.-nek Hagyacki József a vezetője, ők 400 hektárt nyert összesen. Róla pedig azt lehet tudni, hogy régóta a Mezőkövesdi Zsóri Sportegyesületet közösen elnökli Tálai András államtitkárral. Ezen kívül meg kell még említeni Bogárdi Ferencet, ő a negyedik legnagyobb nyertes, ő 300 hektárt nyert. Amit megtudhatunk ebből az ügyészségi iratból, ahogy a Harangozó Gábor is az előbb említette, hogy amikor még az első körös pályázat zajlott a Bükki Nemzeti Parkban, amit ugye később visszavontak, akkor néhányan intenzív lobby tevékenységet folytattak, illetve nem tetszésüket fejezték ki az előző pályázati rendszer iránt. Kik voltak ezek? Érdekes módon ott volt megemlítve Tálai András, illetve pont ezek a személyek, akik a második körben elég sok földet nyertek. Ezt is tudjuk most már. Ezen kívül az ügyészség ugye mégis azt a következtetést vonja le, amit tényleg szeretnék hangsúlyozni, hogy nem lehet azt megállapítani, hogy az a visszaélés az, hogy tulajdonképpen egy ügyvéd végezte el a borsodi mezőségi földpályázatok értékelését, nem szakemberek, nem a nemzeti parki szakemberek, nem szakértők, hanem egy ügyvédi iroda, hogy ők kiknek adtak oda, azt ugye nem lehet tudni, mert csak elvitték a pályázatot, és aztán visszahozták a pályázatokat, és kinyomtatták az értékelő lapokat. És utána ezt ugye Grédi Cilád, a Nemzeti Park igazgatója közzétette, de sajnos azt nem lehet bizonyítani, hogy ők bármiféle személyek érdekében, vagy bárkinek a befolyásolására követték volna el. Tehát tulajdonképpen úgy látszik, hogy a helyzet az, hogy több rendbeli magánokirat hamisítást pusztán szívjóságból, pusztán passzióból követett el az ügyvéd úr, illetve a Nemzeti Park igazgató. Én azt gondolom, hogy ez az eset egészen élesen rávilágít arra, amit már nagyon régóta mondunk, hogy ez az egész állami földbérlet pályázatrendszer ezer sebből vérzik, az, hogy ez igazságtalan, az, hogy ez átláthatatlan, és az, hogy ez tökéletesen alkalmas arra, hogy a helyi gazdálkodók helyett a különböző kormányzati körökkel jóban levő fideszes haveroknak, vagy helyi újföldes uraknak osszák le ezeket a földeket. Éppen ezért felszólítjuk a vidékfejlesztési minisztert, hogy azonnal semmisítse meg ezeknek a borsodi mezőségi földpályázatoknak az eredményét, hiszen nyilvánvaló, hogy visszaélés van a háttérben, és azok a gazdálkodók, akik nem jutottak földhöz, azok joggal fogják megkérdőjelezni ennek a pályázatnak az eredményét. Továbbá
azt is arra is felszólítjuk a földalapkezelőt, illetve a minisztériumot, hogy azonnal vizsgálják felül a jelenleg is folyó nemzeti parki földpályázatokat. Hiszen egyébként tudjuk azt, hogy jelenleg is rengeteg nemzeti parki terület van pályáztatás alatt, van, ahol már eredményt is hirdettek, és azt is tudjuk, hogy most is külsős ügyvédi irodákkal vannak szerződésben a nemzeti parkok. Ez csak egy kérdés természetesen, de azt gondolom, hogy ezt alaposan meg kell vizsgálni, hogy vajon most hogyan zajlik ezeknek a pályázatoknak az értékelése. Különösen annak fényében, hogy például, hogyha megnézzük, akkor a Bükki Nemzeti Park és a Hortobágyi Nemzeti Park egy olyan ügyvédi irodával áll szerződésben a nemzeti parki földek bérletének az intézésével kapcsolatban, amelyet egy miskolci önkormányzati, fideszes önkormányzati képviselő vezet, ez dr. Szinai Attila ügyvédi irodája. Ezt meg lehet találni, szintén ez ugye nyilvános, a nemzeti parki üvegzseb kimutatásban. Összesen a Bükki Nemzeti Park és a Hortobágyi Nemzeti Park összesen mintegy 72 millió forintos megbízási szerződést kötött ezzel a fideszes önkormányzati képviselőnek az ügyvédi irodájával. Én azt gondolom, hogy bár nagyon sokszor elmondtuk már a parlamentben is, írásbeli kérdés formájában sajtótájékoztatom, például ezt az érdekes esetet, hogy ugye Kanyok Attila fideszes önkormányzati képviselő pályázata szó szerint megegyezett a vesztes pályázatéval, és mégis jóval több pontot kapott a szubjektív gazdálkodási tervre, mint a vesztes, ezt eddig minden alkalommal lesöpörte a miniszter, az államtitkárok az asztalról, mondván, hogy ez egy érdekes véletlen, és tegyünk feljelentést. Hát a feljelentést megtettük, a magánokirat hamisítás vétsége bebizonyosodott, és azt gondolom, hogy az is bebizonyosodott, hogy ez az egész állami földbérlet pályázati rendszer csak arra jó, hogy kevés kivételtől eltekintve kisemmizzék a helyi gazdákat, és a saját havárjaiknak ossza le a kormány a földeket. Köszönöm, még néhány mondatot szeretnék hozzátenni. Ugye most már nem csak az ellenzék, hanem maga az ügyészség is azt állítja, hogy a nemzeti földalap pályázati rendszere visszaélésre ad lehetőséget, és bizonyítottan vissza is éltek ezzel a hibás pályázati rendszerrel, hogy jogtalanul politikai kapcsolatok révén előnyben részesítsenek pályázókat. És ez nem csak a nemzeti parkot érintően, hanem a nemzeti földalap összes pályázatát érintően igaz, hiszen ugyanez a pályázati rendszer van mindenhol. Továbbá az is tényszerű, hogy a nemzeti földalap az esetek jelentős részét, pont a legvitatottabb esetekben ugyanezt az ügyvédi irodát bízta meg a pályázatok lebonyolítására. Ezért azt üzenjük innen is a Fidesz vezetőinek, Orbán Viktornak is és a miniszternek is, hogy hiába a jogi trükközgetés, hiába próbálják meg mindenféle jogi csűrés csavarással elfedni a büntethetőségét ezeknek az ügyeknek, a közvélemény világosan látja, az ügyészség érveivel alátámasztva, hogy az, amit itt csinálnak, az az embereknek a meglopása. Ezért ezt a pályázati rendszert le kell azonnal állítani, nem csak a nemzeti parkoknál, hanem a teljes NFA által kezelt földhasznosítás tekintetében. Le kell állítani ezt a csalárd pályázati rendszert, és azonnal új pályázati rendszert kell kidolgozni, ami nem történhet máshogy, mint hogy mindenhol a helyben lakó gazdákat kell ahhoz hozzájuttatni és engedni, hogy helyben megegyezzenek, hogy ki melyik földterületet tudja egymással való megegyezés szerint hasznosítani. Ez az egyetlen egy járható út van. Minden más csak azt szolgálja, hogy a helyben lakó gazdák kárára a barátoknak, rokonoknak és a fideszes döntéshozóknak juttassák a földet. Ezért én is megerősíteném, hogy még egyszer felszólítjuk a döntéshozókat arra, hogy állítsák le a rendszert, új rendszert indítsanak, és továbbá még annyit szeretnék az ügyhöz hozzátenni, hogy látunk lehetőségeket egyéb jogi lépésekre is, amiket meg fogunk tenni, de ezeket már nem mi fogjuk megtenni, hanem összehívjuk az érintett gazdákat, ahol ismertetni fogjuk velük az ügyet, és segítséget fogunk nekik nyújtani abba, hogy a további jogi lépésekkel ezeket a
az elfogadhatatlan pályázatokat semmisítsék meg, és a helyben lakó tisztességes gazdálkodókat a normális pályázati eredményeik alapján juttassák földhöz.